Elképesztően mozgalmas héten van túl a magyar közélet. Nyilván sejteni lehetett, hogy nagyon erős lesz a 2018-as szezon, de hát arra azért még mi sem számítottunk, hogy például a kormánykommunikáció egy hét alatt megpördül saját maga körül. Én nem hiszem azt, hogy Soros György még idáig bárkinek is mondta volna, hogy ilyen szervezésben részt vesz. Vagy hogy akkora lesz a baj, hogy Rogán Antalt kell bevetni, keménykedni. Ha ők nem akarják magukat bevallani, akkor majd a magyar hatóságok fognak javaslatot tenni mondjuk az ügyészség számára, hogy vizsgálja meg. Németh Szilárd pedig olyat tud mondani, hogy azon már az Echo TV-n is csak elképedve néznek. Nincs ilyen nagy kvóta menekült. Hát a kvóta menekült nincs. Hát ezekre tényleg senki nem számított, de mondjuk arra sem, hogy pont egy máltai interjú lesz a kormányzati rettegés kampány banánhéja. Altusz Kristóf helyettes államtitkár, akinek eddig azért nem olyan sokan ismerték a nevét, egyetlen megszólalással történelmet írt. What we were obliged to take in 1294, we have around that number of refugees. Szóval arról beszélt, hogy a magyar kormány menekülteket fogadott be, de ezt nem hozták nyilvánosságra. Titkos migránsok, lebukott a kormány? Ez veszélyes, ez felháborító. Azért nem egészen. Ez az adat egyáltalán nem volt titok, fönt volt például a bevándorlási hivatal honlapján, vagy írtak róla az olyan közismerten radikális fake news oldalak, mint a 444.hu. Csak éppen ez az információ igazából nem fért bele abba a virtuális valóságba, amit a kormány felépített az elmúlt években, ezért inkább hallgattak róla, miközben teljes hangerővel ez ment. Jó estét kívánok, Önök a heti terroradását látják. Közép-Európa maradt az utolsó európai migránsmentes övezet. Az, hogy ide nem engedtünk be idegen embereket. Ismét szükség van a települések összefogására, mert komoly veszély fenyegeti falvainkat és városainkat. Mondhatjuk, hogy mi magyarok megnyugodhatunk, tehát számunkra egy jó év lesz. Még azt is leírja Nostradamus, hogy ebben az évben nagyon sok helyen megtiltják a disznóhús evését. Szóval a kormány fogott egy egyébként létező problémát, az európai bevándorlási válságot, aztán felépített köré egy teljes valóságsót. Ide most valami valóságsó betét kéne, hogy a fiatalok is megnézzék, ugye? És az elmúlt 2 évben igazából semmi mással nem foglalkoztak, csak ennek a valóságsónak az építésével. Majdnem sikerült is kitartani a választásokig, aztán egy államtitkár külföldön elszólta magát, és valami olyasmi történt, mint a Truman Show című film elején, amikor leesik egy darab a díszletből. Ez egyébként rendszeresen megtörténik a magyar kormánnyal. Külföldön ők a betűrtinges jófiú, aztán hazajönnek, felveszik a kinyúlt tréningnadrágot, ciccentenek egy sörikét, feldobják a lábukat az asztalra, és egészen máshogy viselkednek. Nézzük meg például, mit mondott a külügyminiszter az Európai Parlamentben. Engedjék meg, hogy először is megköszönjem önöknek a meghívást. Én azt gondolom, hogy az Európai Unió akkor tud erős lenni, hogyha a jövőről szóló vitáinkat a józanész mentén tudjuk megvívni, és a vitáinkat nem mindenfajta érzelmi kitörések határozzák meg. Aztán így beszélnek a témáról itthon. Soros brüsszeli emberei csütörtökön ismét Magyarországra támadnak. Vagy Lázár János ezt mondja az EU-ról külföldön. Ha több Európában gondolkodunk, akkor az több pénzt jelent. Magyarország kész arra, hogy többet fizet az Európai Unió következő kasszájába. A magyar választóknak pedig ugyanerről a témáról ez jut. A brüsszeli bürokraták azt követelik, hogy Magyarország változtassa meg bevándorláspolitikáját. Állítsuk meg Brüsszelt! De azért még így is meglepő, hogy pont a legfontosabb témájukban futnak bele egy ilyen hibába. Gyorsan el is kezdték magyarázni, hogy hibáról szó sincs, minden a legnagyobb rendben. Kapcsoljuk először Bencsik Andrást, az Amnesty International munkatársát. 10 milliós ország számára nem szabad, hogy gondot okozzon 1300 menekült végleges vagy időleges befogadása. Vagy így nyilatkozott a Migration édes Pintér Sándor. Azok a nagy családok, amelyek beérkeztek Magyarországra, főleg a hölgyek által, nők által és több gyerek által képviselt nagycsaládok, azokat szintén elhelyeztük. És megszólalt az ügyben a Refugees Welcome nevű szervezet aktivistája, Orbán Viktor is. Illedelmesen megálltak az országhatárnál, bekopogtattak, oda mentek a határátkelőhelyhez, és azt mondták, hogy ők védelemre szorulnak. Tehát ezeket az embereket megvizsgáljuk, és ha úgy látjuk, hogy valóban védelemre szorulnak, akkor átmeneti oltalmat adunk nekik. Ezekben a nyilatkozatokban az a brutális, sokkoló, felháborító, hogy nincs bennük semmi sokkoló. Ezek teljesen normális nyilatkozatok lennének, ha nem lenne mögöttünk 2 év kegyetlen valóságshow kampány. Így viszont ezek a mondatok annak tükrei, hogy mennyire torz valóságban éltünk mostanáig, ha néhány egyszerű megszólalás ekkora vihart tud okozni. Ennek ugye a leglátványosabb példája
Az Őcsényi eset, ahol ősszel óriási felháborodás lett abból, hogy néhány menekült a faluba látogatott volna. Nem lehetett beszélni, mert egyfolytában ordítás volt. Ott hallják, hogy migráció, menekült, kik vetköznek magukból. És láttam, hogy tényleg félnek, és tényleg ők igazán úgy gondolják, hogy itt egyetlen egy migránsból lesz 6 migráns, 6-ból meg 12, és a végén elfoglalják egész Őcsényt, egész Magyarországot. Hát így hallják, ugye tudjuk a csapból is. Orbán Viktor pedig így reagált akkor. Semmi kivetni valót nem találtam én ebbe. Hát nem akarnak az emberek migránsokat befogadni. Nem akarnak az országba, és nem akarnak a falujukba. És annyit hazudtak már nekik migránsügyben, hogy nem hiszik el, hogy csak gyerekek fognak jönni. Pedig pontosan olyan menekültekről volt szó, akikről most beszélnek. Mert az oltalmazotti státusz nemzetközi jogokon alapulva hosszú-hosszú évek óta egy létező jogi kategória. De mégis, honnan kellett volna tudni az embereknek ezt, amikor 2 éve bombázza az agyukat egy sok milliárdos kampánygépezet? Honnan kellene bonyolult nemzetközi jogi fogalmakkal tisztában lenniük, amikor az utcán óriás plakátok ordítják az arcába, hogy minden idegen ellenség? A világon mi megy? Csak a terrortámadásra meg ezek mennek. Mit hallasz róluk? Semmi jót. Megerőszakolják a nőket, például rabolnak, gyilkolnak. Tehát a bűncselekményeket követnek el, boltokban rabolnak, lopnak, csalnak, hazudnak. A betegségektől féltek inkább, amiket hoznak maguk után, mert ugyebár nincs semmilyen oltásuk, semmi. Honnan kellett volna tudnia Trumannak, hogy akik körülötte vannak, azok színészek? Ettől annyira megzavarodott a Fidesz, hogy Németh Szilárd már a saját tévéjük riporterét is helyretette, mert ideológiailag nem megfelelő kifejezést használt a témában. Ez 2 különböző történet. Mi a döntő különbség a kvóta menekültek és a menedékkérők között? Hát nincs ilyen, hogy kvóta menekült. Hát a kvóta menekült nincs. A menekülteket nem akarják szétosztani, az illegális migránsokat akarják szétosztani. Tehát az illegális migráns és az oltalom alatt lévő között az a különbség, hogy a Genfi egyezménynek megfelel az, aki oltalmat kap Magyarországtól. Hoppá, mit láttunk ott? Migráns. Ez veszélyes. Mutatjuk, hogy kell ezt a kérdést ideológiailag helyesen feltenni. Az elmúlt napokban egy picit felkolbácsolta az ellenzéki sajtót az 1300 oltalmazott befogadása, ami ugye nem összekeverendő a kvóta kérdésben függőben lévő 1300 migráns befogadásával. Megtenni, hogy egy picit segít nekünk ma is ezt rendbe tenni, ezt a 2 külön tételt? Valóban tegyük világossá a helyzetet. Szóval nem volt könnyű helyzetben a kormány, különösen azért, mert pont ezzel egy időben Kósa Lajos megyei jogú városok fejlesztésért felelős tárca nélküli miniszter édesanyja sertéstelep botrányba keveredett. Az ön édesanyja egy valakinek a strómanja, és így próbálnak majd... Nem, édesanyám nem strómanja senkinek se, ezt is nyilatkoztam. És még a miniszterelnök családja is érintett lett egy elég csúnya ügyben. Súlyos szabálytalanságokat találta az Európai Unió csalás ellenes hivatala az Elios ZRT megnyert közbeszerzéseinél, tudta meg a Wall Street Journal. Lépnie kellett a kormánynak, mert ott volt a nyakán az ellenzék. Hello! Ahogy ígértem, akkor letolom, ezt szavaztátok meg. Itt is például egy 16 éves cica fekszik mellettem, akit ma már be kellett kötöznöm, mert 2 hete volt a műtét. Na mindegy, szóval lépnie kellett a kormánynak, mert vissza akarták szerezni a kezdeményezést. Segíthet? Igen, tárgyalásom van a Gabriel Enterprises-nál. Lehetetlen. Mi folyik itt? Semmi. Úgyhogy előálltak a törvénnyel. Egy 3 elemből 3 törvényjavaslatból álló stop soros törvénycsomaggal állunk itt szembe. A 3 darab törvényjavaslatból álló törvénycsomag alapján a bevándorlást szervező, migrációt elősegítő szervezeteknek regisztráltatniuk kell magukat, és be is kell számolniuk tevékenységükről. Külföldi támogatásaik után 25%-os illetéket kell fizetniük, ezt az összeget pedig az állam határőrizeti feladatokra fordítja. Teljesen világos, illetve csak majdnem. Soros Györgyöt ki akarják tiltani az alapján? Én nem hiszem azt, hogy Soros György még idáig bárkinek is mondta volna, hogy ilyen szervezésben részt vesz. Nem értem a kérdést. Önnek mondta? Most akkor vonatkozik a stop Soros törvény a névadóra, vagy nem? De hagyj egészítsem ki azzal, hogy természetesen, hogyha Soros György ilyen tevékenységet végezne, vagy kiderülne róla, hogy ilyen tevékenységet végez, akkor a szabályok, amelyeket a parlament majd meg fog alkotni, rá pontosan ugyanúgy fognak vonatkozni, mint bármely magyar állampolgár vagy harmadik országból származó személyre. Szóval eddig nem derült ki,
És Magyarország belügyminisztere szerint Soros nem szervez illegális bevándorlást? Ő Soros György, a világ egyik legbefolyásosabb milliárdosa. Támogatja az illegális bevándorlók betelepítését és felszámolná a határokat. Politikája tönkretenné Magyarországot. Illetve a Soros György által fenntartott hálózatok akkor váltak nemzetbiztonsági kockázattá, amikor teljes egészében beszálltak az illegális migrációval kapcsolatos Soros terv végrehajtásába. Ez pedig Soros György veszélyes terve. Van a kezemben, ez a Soros terv, ez létezik, ezt ő közölte. Hát, erről egy korábbi magyar miniszterelnök szavai jutnak az eszünkbe, de hogy kié, azt csak a műsor végén fogjuk elárulni. És akkor jött Lázár János, és saját kormányának államtitkárát is helyretette. 1300 menekült befogadásáról beszélt a vizionált. Lapnak. Hogy érti? Hát erről vizionált. Mi nem fogadtunk be senkit sem. Az ön munka... Hát, igen. Nem az én munkatársam. Ő, tehát a az én munkatársam kiváló munkatárs, biztos jó idő lehetett Máltán, nem tudom, mi történt. Hogy még erősebb legyen az üzenet, bevetettek egy másik csodafegyvert is. A soros szervezetek közösen álltak ki a törvénycsomag ellen. Adódik a régi magyar közmondás, az kiabál, akinek a háza ég. És végül jött az Oxygen Wellness réme, Rogán Antal. Végre az a dolgunk, hogy a nemzetbiztonságára, a nemzetbiztonságra veszélyes szervezeteket, azokat egyébként figyelemmel kísérjük. Van ilyen listánk, és ha nem vallják be, akkor a hatóságok kényszerítsék rá őket erre a bevallásra. Tehát ki fogják kényszeríteni? Ez bíztatóan hangzik. Az viszont, hogy a kormánynak listája van a neki nem tetsző civil szervezetekről, ismerős lehet egy korábbi ügyből. Tudom, hogy az Emberi Erőforrás Minisztériumban több helyettes államtitkárság is foglalkozott ezeknek a forrásoknak, a civil forrásoknak a sorsával, és 2011 óta folyamatos anyagok készültek arra, hogy melyik az a program, amelyen esetleg probléma lehet. Pontosan erről volt szó 4 évvel ezelőtt, amikor még nem Soros György, hanem, és tudom, hogy ma már ezt nagyon nehéz elképzelni, de Norvégia volt a magyar kormány fő ellensége. És a norvég civil alap támogatása miatt támadtak meg szervezeteket. Ezt a sztorit aztán elég messzire el is vitték. Külföldről is aggodalommal figyelik a civil szervezetek körül kialakult magyarországi vitákat. Ezek a felvételek szeptember 8-án készültek, amikor a norvég támogatások egy részét kiosztó szervezet az Ökotárs irodáját látványos akcióban rendőrök lepték el. Aztán lezajlott egy nyomozás, és a végén kiderült, hogy semmilyen szabálytalanság nem történt. Most pedig, mintha az lenne az érzésünk, hogy a Norvégia szót egyszerűen kicserélték Soros Györgyre és migrációra. És ezért is mondjuk azt, hogy ez a törvényjavaslat ez hazug, mert igazából a hazugság az, amit állít a címében. Itt igazából a közhasznú szervezeteknek fog sokkal nehezebb működési körülményeket okozni, és azok a sok százezer magyar állampolgár, aki civil szervezetek segítségére szorul, az ő zsebükbe pedig bele fog nyúlni, és adófizetésre fogja őket kényszeríteni. Na, a vérszagra azért csak megjelent az ellenzék is. A belügyminiszter állítása szerint ellenőrzött és titokban befogadott menekülti vagy oltalmazotti státuszt kapott migránsok az elmúlt másfél évben számos bűncselekményt, például lopást, személyeremsértést, fegyveres rablást, garázdaságot és még fogolylendülést is követtek el Magyarországon. Ez a jobbikos N1 TV riportja, ami már jelezte, hogy az utóbbi időben a puhulás jeleit mutató párt újra a régi formáját mutatja. Kiderült, hogy ezek között az emberek között nem kevés számban, Orbán Viktor által betelepített emberek között nem kevés számban vannak a társadalomra veszélyes bűnözők. Tehát nincs tovább szerintem. Nincs tovább. Amilyen élvezettel mondta ki Vona Gábor azt, hogy Orbán migránsai, abból jól látszott, hogy elege volt már ebből a Spinoza-házas, Heller Ágneses liberális langyoskodásból, és végre ismét azon versenyezhet a kormánnyal, hogy kiutálja jobban az idegeneket. A soros migránsok helyett már jó régen itt vannak az Orbán migránsok, akik között, ahogy azt hallhattuk, nagyon sok olyan ember van, aki a társadalmi beilleszkedésre teljesen alkalmatlan. A Stop Soros törvényt pedig most társadalmi vitára bocsátják. Ezen a címen várják a javaslatokat, de Rogán Antal azért elmondta, hogy változtatni ugyan lehet, de csak egyféle irányban. És azt tudom mondani, hogy ezeknek a törvényeknek a szigorítása az elképzelhető, az enyhítése a semmilyen körülmények között nem képzelhető. Jövő héten pedig rendkívüli ülést tart a parlament a témában, azt is érdemes lesz majd követni. És végül, ahogy ígértük, a Valóságshow kampány értékelése egy korábbi magyar miniszterelnök tolmácsolásában. Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó 1,5-2 évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Készült Magyarország kormánya megbízásából.